és ott a tokhal. Én már egy éve alkalmazom sikeresen a céltudatos piszbotos nagyhalhorgászat technikáját, és számos informatív és látványos film készült már ebben a témakörben. És most elérkezett annak az ideje, hogy kifejezetten tokhalhorgászatban is kipróbáljam magam ezzel a módszerrel. Sőt, ebben a filmben nem csak a horgászat technikája lesz bemutatva, hanem azok az új kajvós piszbotok is, melyek igazi csemegét jelentenek minden modern horgászatot kedvelő pecász számára. Aki horgászott már célzottan tokhalra, nagyon jól tudja, hogy ezek a vértes halak szeretnek a part közelben járőrözni, és ezáltal akár spitzbottávra is kicsalogatható. Segíti nagyban ezt a fajta horgászmódszert, hogy a tokhalak jól reagálnak ráadásul az etetésre, így könnyen kicsalogathatók már a partmenti zónába. Ugye, ahova betelepítik ezeket a halakat, ott általában ősszel, télen és tavasszal horgásznak rájuk. Na nem azért, mert ez a hal hideg vízben aktív, mint a többi, hanem azért, mert a többi hal kevésbé aktív télen, illetve a hideg évszakokban. Mégpedig azért kell a tokhalnak folyamatosan úszni, hogy oxigéndús vizet áramoltasson át a kopoltyú lemezein. Éppen ezért folyamatosan mozognia kell, folyamatosan úsznia kell, ezáltal folyamatosan táplálkozik is. Ez a tó, ahol most vagyok, ez a Bentahorgász-tó egyes tava, és még március elejét írunk, úgyhogy a partmenti rész azért még hideg, úgyhogy talán minden adott ahhoz,
hogy nyugodtan, egyéb zavaró halak nélkül tudjam ezt a régiót meghorgászni spízbotos technikával. Mint mondtam, a tokok nagyon jól reagálnak az etetésre, de mivel is érdemes rájuk etetni? Hát ugye eredendően ez a hal igazából mindenevő, megeszi a dögöt, megeszik mindent tulajdonképpen, amit talál, de az ilyen vízterületeken, ahova itt betelepítik őket, ott elsősorban halas alapú pelletekkel találkoznak ezek a vértes halak, és így aztán azokat is fogyasztják. Ami evidensé teszi, hogy etessünk is rájuk halas pellettel. Kétféle módon juttatom be ezt a halas pelletet. Az egyik, az gombóc formájában. Ebben a formában azt juttatom be, azzal etetek így, amelyik nem azonos szemcseméretű. Ebbe került Four Seasons Method Pellet Mix tavaszi változat, valamint 2 mm-es AFA Garant Pellet Universal, és tettem hozzá ráadásul egy kevés Krill Force PVA Bag Mix Krill Natur változatot. Ez fel lett bontva, mert kevertem ugye a tavaszi fogós recepteket, és úgy gondoltam, hogy bedobom ide a tokhalaknak, biztos nem álltok vele, és szeretik amúgy is ezeket az ízes, fűszeres, kicsit krilles dolgokat, ezek a halak is. Ennek a benedvesített, vegyes szemcseméretű egyvednek a nagy részét már alapozó etetésre gombócok formájában bejuttattam. A ráetetéshez már csúzlival juttatom be a csalogatóanyagot. Hát nyilvánvaló, hogy ez nem alkalmas csúzlizni. Csúzlizáshoz olyat kell használni, ami azonos szemcseméretű, tehát pontosan lehet lelőni, és nem szórdik szana szét a kisebb, nagyobb szemcse. Ehhez én most 6 mm-es AFA Garant Universal pelletet használok, valamint van itt Big Fit C6 pelletből fűszeres hal, ezzel is színesítem egy kicsit a tokok kosztját. Horgon is van az első tok. Azért elképesztő ez a bot, hogy bevágás után hiába érzem, hogy tök rugalmas, meg hogy fárasztja, de egyből feljön a víz tetejére a tokhal, nem bír egyszerűen a kínai spicbottal. Itt van fönn. Jó, nem a világ legnagyobb tokhala, de gyönyörű elhúzós kapása volt. Megpróbálom megmeríteni, ha nem akad el mindenbe a merítő. Ott van. Jó, hát persze hideg még a víz, tehát nyáron, amikor a lemükben vannak ezek a halak, akkor biztos nehezebb a fárasztás, de most viszonylag könnyen. Ott van a szájában a giliszta csombék. Nézzétek, felhúzom, majd megmutatom, remélhetőleg a hálóba kerül. Előbb már volt egy akasztásom, azt képzétek el, megtépett valami. Na most azért van még erő a halba, de egyszerűen nem engedi ez a bot. Ha folyamatosan feszítem, nem engedi, hogy újra lemerüljön, és kénytelen a víz tetején védekezni. Pörög, forog, na gyere csak ide, te kis morgó. Nagy merítő az szükséges, és ott a tokhal. Ez az. Na, menj bele, ez az. Hú. Gyönyörű, gyönyörű vértes halacska. Azért jó súlyban van. Azt hittem, hogy nem lesz ilyen nagy. Hát, nem volt ellenfele ennek a botnak ez a tokhal, megmondom őszintén. Elképesztő, de orsó nélküli bottal is lehet ilyen tokhalakat kivenni, pedig aki fogott már tokot, az biztos tudja, hogy azért elég masszívan tudnak védekezni ezek a kis szörnyek. Nézzétek, csak itt vannak a bajuszszálai, ezekkel érzékeli a kaját,
és itt van a szája sarkába, ha lehet ezt mondani. Igaz, hogy nem belül, hanem kívül, de itt van a giliszta csombék a pellettel. Szerette volna megkaparintani. Ez még tök jó lesz, vissza is dobom egy következő halra. Na, itt egy gyönyörű bent a tavi tokhal. Simíts végig a hátát, kis fiam, milyen kemény. Nagyon szép hal. Hát ezzel a bottal meg óriási élmény a fárasztása. A horogütöttesebb fertőtlenítése ez esetben is fontos, és elvárás az ilyen helyeken. Oké, na mehet vissza. Óvatosnak kell lenni a tokhal visszaengedésénél. Nem szabad csak úgy vissza pattintani, nehogy ne térjen magához és lemerül a fenékre, aztán egész egyszerűen megfullad. Szépen hagy térjen észhez, hagy találja meg az egyensúlyt, és a saját magától el tud úszni. Látjátok, hogy lemerülne egyébként, ha most nem tartanám ezzel a hálóval. Fontos szerintem, hogy ilyenből engedjük vissza, mert ha kézből szeretnénk, akkor bele kéne állni a vízbe, ami most azért így márciusban még nem annyira jó buli. Próbálom a fejét kicsit kitessékelni belőle. Úgy. Aztán mindjárt megtalálja az egyensúlyt és el fog úszni. Nagyon fontos, hogy tartani kell, türelmesnek kell lenni. Nem hajt a tatár, neki az élete múlik rajta. Na, elúszol haver vagy még? És most ért észhez, és ő elindul szépen, komótosan. Aha. Úgy. Ez az. Szuper! Hogyha halas alapú pelletekkel etetek, akkor célszerű ilyennel is csalizni. Na de hogy lehet ugye ezzel csalizni? Hát ez jó kérdés. Erre való a Four Seasons Method Pellet Aqua Wafter univerzál változat. Ebből egy nagyobb szemet tűzök fel a csalitüskére, de nem úgy van kötve a csalitüske, hogy hajszálelőkére, hanem egy ilyen German riges megoldással van ide ráhúzva tulajdonképpen a horogra, ami elég nagy méretű, hiszen egyrészt szeretném kizárni az egyéb halakat a horgászatból, másrészt meg ez a tokhal így is úgy is megeszi, láttátok mekkora szája van. Erre feltűzöm erre a 15-ös tüskére, hát ma, hogyha rámenne, mert azért elég nehézkesen megy rá ez a pellet, így. Ez így tök jól néz ki egyébként. Hogyha ide beleteszem az edénybe, már látható, hogy még ezt a nagyméretű 6-os horgot is nem is kikönnyíti, de az látszik, hogy a csali az könnyű, és még így is, hogy benne van a 15-ös tüske, így is felemelkedik kicsit a fenéktől. A következő, amit teszek, ahhoz, hogy a lehető legcsábítóbb csalit adjam a tokhalnak, az az, hogy leszedem ezt a kis rögzítőt innen a horogról, ami ugye megütközteti a csalitüskét, ugye félreteszem, biztos helyre, mert különben ha elvész, akkor annyi, és tűzök a horogra gilisztát, ilyen jó nagy hernyókat, nem aprózom, mert adok neki bőven, hiszen ez izeg mozogott a fenéken, és egyébként a tokhal szeret is. Így szépen rátűzgélem, gyönyörű, és akkor a következő, hogy megpróbálom visszatenni ezt a kis ütközőt a horogra. Na most ez elég nehézkes már, mert ugye a giliszták itt vergődnek és akadályozzák ezt, de valahogy azért meg lehet oldani. Pillanatok, vagy inkább órák kérdése is ez sikerül. Ha megtalálom azt a kis lukat, úgy, akkor onnantól kezdve nyert ügyem van. És akkor az ütközőt ráhúzom ide a gilisztára, így. Ez megütközteti ezt a 3 szál kukacot, és egy ilyen ízléses kis polip jön létre, ami itt a vízben jól látszódik, hogy pörög, forog, mozog, és mégse egy ilyen nagyon nehéz csali. Úgyhogy a tokok imádják, hát láttátok, hogy az előző halnak a szájába ott volt ez a finom kis polip. Na de van még egy csalizási mód, azt is megmutatom. Ugye a Four Seasons Method Pellet Aqua Wafter Uni az már önmagában is egy olyan falat, amihez hozzászokott a hal, viszont ugyan nagy etetésen van, mivel ki kell emelni ezt a tömegből. A giliszta erre tökéletes, de van még egy ilyen tök jó bevált csalim, az pedig az, hogy felszúrom ugye magát a pelletet erre a csalitüskére, nyilván, hiszen azzal csalizok. A következő az, hogy belemártom, mondjuk ezt kicsit előtte fölrázom, ebbe a Krill Force PVA Bag Liquidbe.
Ez most, ami éppen itt van nálam, ez a Krill Indian Spice. Ebbe belemártom, úgy, és ezt a kis lucskos falatot belehempergetem Four Seasons Method Pellet Grand Bait-be, és akkor ilyen tök jó kis réteg lesz rajta, és azt utána megismétlem még egyszer, így, és akkor lesz egy ilyen aroma, egy ilyen pelletőrleményes aroma réteg a csalin, amelyet ha vízbe teszek, akkor jól láthatóvá válik, hogy milyen szépen pereg le róla ez a kis cucc, és mennyire attraktív a csali. Nézzétek csak! A végszereléket nem szeretném igazából túlspilázni, de egy pofon egyszerű cuccról van szó. A főzsinór az 45-ös Max Motion Strong Leader. Sokszor megszivattak már a halak egyébként ezzel a spitzbotos technikával, mert vékony zsinórral dolgoztam. Ebből tanulván teszek föl ilyen vastagot. Igazából szerintem semmi negatív hatása nincsen. A horogelőke, ami van kötve, az Max Fader Crystal 30-as. Azért kell ilyen vastag, mert direkt bottal horgászom, és ilyenkor egyszerűen nincs, ami engedjen, és nem szeretném, hogyha már véletlenül fogok egy halat, akkor azért menjen el, mert elszakad az előkém. Szerintem a tokhal horgászat során ennek nincs jelentőség, hogy milyen vastag, azért mondjuk 30-asnál vastagabbat nem tennék fel. Az úszó, ami a kapás jelzését hivatott mutatni, az egy Haldorado Hard Silver Carp 5 g-os változat, ennél nagyobb indokolatlan, kisebbre meg nincsen szükség, ugyanis a tokhal azért csak elviszi az úszót, főleg ezek a 3-4-5 kilósa. Ugye ennek a bóbitája kicsit vastagított, tehát hogyha lenne szél és vízáramlat, akkor is viszonylag stabilan megtartaná a végszerelékemet. Ami egyébként egyszerű, hiszen fölül vannak gumiütközők, amivel lehet állítani az eresztéket, alul az összes ólom összehúzva egy csomóba, alatta egy forgó, és abban egy 30-40 centis horogelőke, amelynek a végén ott van a horog. Pofon egyszerű végszerelék, könnyű elkészíteni. A végszerelék egyetlen eleméről nem esett még szó, az pedig a horog. Ami most fel van kötve, az egy Korda Mixa típusú horog, méghozzá 6-os méretben és szakál nélküli változatban. Azért szakál nélküli, mert sok helyen már csak ezt lehet használni, és egyébként semmi hátránya nincs szerintem a szakállas horoggal szemben. Nyílt öblű, nagy öblű horog, jól akad. Ha fogást talál, akkor onnan nem enged, ami nagyon fontos tulajdonság spitzbotos nagyhalas horgászat során. Újabb hal a horgon, szépen belefeszült a kajvó. Elképesztő, hogy ez a Toray Carbon mit kibír. Bevágás után nagyon gyorsan és lendületesen megindult a hal. Egyébként ennek a botnak azt lát, akkor részen kell lenni, mert hiába húz nagyon a hal, nem szabad engedni. Feszíteni kell, minél jobban húz, annál jobban feszíteni. Azért, hogy a bot tudjon dolgozni, mert itt a bot végzi az összes munkát, nincs orsó, nincs fék, nincs semmi. Itt csak a bot van. Elképesztő erő van ebbe a pecába. Na, hol vagy? Mi ez? Csak nem ponty. Nem lepődnék meg, ha ponty lenne egyébként. De hát, ha az, akkor az se baj. Fú, de jó megy. Azt a mindenit. Az igen. Nagyon komolyan dolgozik ez a bot. Hideg víz ide, hideg víz oda, azért jól megdolgoztatott ez a töves.
Először a tavaly évben jelent meg a kínálatunkban a Kajvó törhetetlen spicbot a kardos harci ponty néven. Ezek a spicbotok, ezek már többször belettek mutatva, úgymond extrém körülmények között próbáltunk vele nagyhalakat, busákat, pontyokat és amurokat, valamint tokhalakat is fogni. A Kajvóval egyre szorosabb együttműködésnek az eredménye azok a botok, amelyek itt találtok előttem. Ezek kardos harci ponty Gold névre lettek keresztelve. Ezek tartósabbak, erősebbek, mint az elődjeik, viszont árban egyáltalán nem drágábbak. Nem titok, hogy egyre szorosabb az együttműködés a botgyártó céggel, amely abban is megjelenik, hogy a botokat immár nem csak önmagukba kaptuk, hanem kaptunk hozzá spictagot, és úgymond kettes tagot is. Ez azért fontos, hogyha esetleg baleset történne, rendeltetésszerű használat mellett nagyon ritkán törnek ezek a botok, viszont összecsomagolás, kipakolás során azért előfordulnak hoppácskák. Tehát ha ilyen történik, akkor sincs probléma, ugyanis a setben, a botnak a tokjában már található egy első és egy második tag. A kardos harci ponty Gold 4 különböző méretben érhető el a kínálatunkban, 6,3, 7,2, 8,1 és 9,1 méter hosszúságban. A 7,2-es már képbe került, és azzal horgáztam. Ez, ami itt van a dobozba, ez a 8,1 méteres. A bot egyébként nagyon szép dizájn kapott, aranyszínű feliratok, nagyon díszes végzáró dugó. Tényleg minden egyes eleme tip-top meg van csinálva a botnak. Ennek a végén is egy ugyanolyan kis, úgymond, hát én zsinórnak mondanám, van, mint a Kajvó kardos harci ponty esetében. Erre kell egy csomót kötni, és erre lehet rögzíteni a végszeleléket. A bot másik végén, ott is egy ilyen csavaros végdugó van, ugye, és itt található a botba belesüllyesztve az a kis akasztófül, amit arra kell használni, hogy ezt a bot úgymond eldopása, vagy hogy mondják ezt, hogy a bot kapás esetén elrepülése megakadályozására van egy ilyen kis visszahúzópályva, azt kell beleakasztani, és akkor a hal nem tudja elcsorni a botunkat, ha nem vagyunk ott a ládánkon. De hogy mi a titka ezeknek a botoknak, mitől törhetetlenek ezek? Nagyon egyszerű, csak a Toray által engedélyezett high modulus karbonból készülhetnek ezek a botok, méghozzá olyan speciális eljárással, olyan gyártástechnológiával, amelyek azt eredményezik, hogy légiesen könnyű, de mégis bivajerős lesz a bot. Hát ezért nem törnek ezek, és ezért lehet ezekkel extrém horgászatot is folytatni. Hogy milyen extra tulajdonságai vannak ennek a botnak? Sorolom. Kemény akció a határozott fárasztás érdekében, ezt már láthattátok itt fárasztás közben, hogy hogyan reagál a bot. Érzékeny spicce, amely segítségével gyorsan tudjuk a kapást lereagálni, tehát bevágás során nagyon gyors a bot. Erős középső tagjai biztosítják a botnak a kellő stabilitást, tehát az, hogy legyen gerince is a botnak. Hosszabbított a markolata, amely mat karbon bevonattal van ellátva, itt stabil fogást is biztosít. Elegáns, szép bot, ez szerintem látható. A 3D-s mélysejt szerkezet biztosítja azt, hogy a bot teljesítménye még nagyobb. Speciális csúszásgátló bevonatja van. A botfala egyenletesen vastag és sima vágású, így az erőhatás kiegyensúlyozott, mely szinte törhetetlenné teszi a bottestet. A tartalék spiccet és a tartalék kettes tagot pedig már említettem. A bot egyébként nagyon tip-top kartonban érkezik mindenkihez, és a tagok mellett, vagy a tartaléktagok mellett van mellékelve egy ilyen nagyon szép és igényes kis ilyen gumis vászontok, amiben bele lehet csúsztatni botocskát, így nem karcolódik meg a felülete. Azt gondolom, hogy már a megjelenése is a botnak magáért beszél. Nagyszerű koratavaszi délután töltöttem itt el bent a tavak egyes taván, a Kajvó kardos harci ponty Gold társaságában.
Bízom benne, hogy tetszett ez a film, és találtok benne olyan érdekességeket, illetve tippeket, amelyeket érdemesnek tartotok kipróbálni. És hogyha kedvet kaptok ehhez a modern horgászmódszerhez, akkor látogassatok el a www.haldorado.hu weboldalra, hiszen ott minden apróságot és kiegészítőt megtaláltok a céltudatos, spicbotos nagyhalas technikához, és ne felejtsetek el feliratkozni a Haldorado Fishing TV YouTube csatornánkra, ahol még több hasznos információt találtok erről a módszerről is.